Online források. Hazaáruló patrióták házanak a Vatikánnak. Pénzéhes paraziták a közkasszánkból inhalálnak. Míg te a szabadság helyen örülsz a láncnak, addig mívesek a nemzet sírján körtáncot járnak. Mózes fiai alkotnak jogot a törvények ignorálva. Blockchain-es a parlament, és mint a kriptovilága. A vallás lett a tudomány, a sajtó meg a kurvája. Igaz magyar emberek vírusként izolálva. Kényszeroltás, kényszervágás, kóser módon tálalva. Egy fontos a szívtáikról, mielőtt még megállna. Mérgezett a test, a lélek, a tudat simán szarálva. A minőség már csak nyomokban, a nemzet nem is találja. Ma itt real bolszananda lett Istenek szemványa. Szakastéri fényszolgáknak vatikáni bálványa. Épül már az új királyság, tegyetek koronát a királyra. Szabadság helyett hozzatok jobb ágyokat a világra. Digitális rabszolgák és szennyes lelkű magyarok. Nézzetek végre tükörbe és lássátok, mivé váltatok. A farizeusok paradicsomában nem vagytok, csak állatok. Az új világán számára csak humán erőforrások. Digitális rabszolgák és szennyes lelkű magyarok. Nézzetek végre tükörbe és lássátok, mivé váltatok. Farizeusok paradicsomában nem vagytok, csak állatok. Az új világrend számára csak humán erőforrások. Bio atya madara már éjjel halt a ketrecben, mert nem etették a hívek a pacifista szellembe. Elvetélt a jó akarat a félelemmel szemben. Mindent szabad, mindent lehet, de persze már csak kell be. Kulináris, közgazdaság és fenntartható mérgezés. Transhumán, neonáci, übermensch életérzés. Gázkamrák helyett lett toxikus közegészség. Nem létező közösség és egyéni felelősség. Egy az ország